Laskai Tímea lesz a következő versenyzőnk, aki 32 éves, és már gyerekkora óta foglalkoztatja őt a tánc és a zene. Sok tánc stílus kipróbált már élete során, fitnesszel kezdte a szülővárosában, Hódmezővásárhelyen. A Hold Fitness tagjaként indult országos FitKid versenyen, ahol második helyezést ért el. Majd Szegeden Vivarsz Tünde Fitness iskolájában végezte el az oktatói képzést, utána pedig gyerekeket oktatott. Ezután viszont beszippantotta a vendéglátás világa. Mellette azért kipróbálta a balettet, társas táncot, hip-hopot és a funky stílust is. Nagyon szereti a rúgtáncot, mivel feltölti energiával, kikapcsolja, és ha még rossz kedve is van, egy kis edzés után azonnal elmúlik. Úgy gondolja, hogy most talált vissza oda, ahonnan a múltban eltévedt, és reméli, hogy a jövőben is folyamatosan tud még majd rúgtáncolni és kápráztatni el önöket a produkcióival. Laskai Tímea következik.